Ezek csigás íjak, amiket itt láthattok. Amerikai típusú boltok, illetve hoj típusú íjak. És különböző kategóriák vannak ezeknél az íjaknál. Azok vadász, hunter kategóriák, ez pedig most céllövő kategóriára van felszerelve. Egy ilyen célba lövő íjat olyan erővel kell kilőni, mintha 30 kg súlyokat húzogatnánk. Egy versenyen ezt a mozdulatot 80-szor is meg kell tenniük az íjászoknak. Amit mi csinálunk, ez úgynevezett 3D-s vagy vadászíjászat. Ezt tartják az egyik legnehezebbnek, ugyanis itt sohasem tudjuk, hogy milyen messzire lövünk. Tehát itt a pályán gyakorlás céljából természetesen beállítsuk az íjakat, itt a métereket ismerjük, de kint a terepen nem ismerjük. Az egésznek a lényege az, hogy a vadászatot hivatott szimulálni. A dombóvári lőtéren gyakorló íjászok nem körökkel felfestett céltáblát lövöldöznek, hanem 3D-s állatokat helyettesítő célokat. Itt nem az a lényeg, hogy a közepét találják el, hanem hogy olyan lövést adjanak le, amivel vadászat közben megállíthatnak egy állatot. Nagy koncentráló képességet igényel, illetve fizikai állóképességet igényel. Főleg az, amikor az erdőben megyünk 8 kilométereket, és közben le kell küzdeni a célokat. Ez hivatott ez az edzés, ugye amikor lejövünk edzeni, akkor másfél-két órát edzünk ezen a kis lőtéren, amit hála Istennek rendelkezésünkre bocsátottak, ez egy magánterület. De itt lőhetünk, itt gyakorolhatunk, és itt szimuláljuk ezeket a dolgokat. Egy ilyen íj közel 500 000 forintba kerül. Ahhoz, hogy valaki világversenyen induljon, naponta legalább 2 órát kell edzenie. Azonban a dombóvári íjászoknak csak hetente 3-szor van lehetőségük gyakorolni. Ennek ellenére nagyon sikeresek, 4 éve álltak össze, és azóta mindegyikük közel 60 érmet gyűjtött össze. Ez egy elég erős hobbi, mert szinte hétvégén tesz, mindig tudnék menni versenyre, és ahogy tudom, hogy lesz verseny, már előtte pár nappal remegek, úgyhogy szerintem minden hétvégén tudnák versenyen lenni. Egy ilyen nyilvessző a kolibritól kezdve a szarvasmarháig minden állatot meg tud állítani. A 3 íjász szerint még a bálnát is meg tudná, ha nem vízben élne, bár nekik talán ez sem akadály.